Viki, gyere ki, és mutasd meg, hogy Kroki hogy harapja meg a fenekedet. Na gyere, mutasd meg. De én is lássam. Gyere ide anyához. Harapja meg a feneked. Gyere már ide hozzám, szívem. De hozzad Krokit. Kroki, hogy harapja meg a fenekedet? Mutasd már meg nekem. Hol van Kroki? Hol van Kroki? Figyelj csak, ott van, harapja meg a fenekedet. Mutasd már meg, hogy harapja meg a fenekedet, Kroki. Igen, vedd ki. Hogy harapja meg a fenekedet, Kroki? Na harapja meg gyorsan, gyorsan. Megharapta.